Ki szeretne 100 évig élni és egészséges lenni? Én. Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian magazintól, és arról fogok most beszélni, hogy mit kell csinálnunk, ha szeretnénk 100 évig élni egészségesen. De először boldog új évet kívánok mindenkinek. Itt a január, elkezdődött 2026. Remélem, hogy fantasztikus volt az elmúlt év, 2025, és remélem, hogy 2026-ban is egy szuper jó évetek lesz. A január mindig egy olyan időszak, egy olyan periódus, amikor sok ember akar új életet kezdeni. Gyakran szeretnénk új szokásokat kezdeni, például többet akarunk sportolni, kevesebb csokit enni, és persze többet szeretnénk magyarul tanulni. A magazinban már többször írtam ezekről a témákról, mindig januárban, és most is erről fogok írni. A januári fókusz a szokások. Ez lesz most a januári téma a magazinban és a klubban is. Ha érdekel a magazin vagy a klub, és még nem vagy ott, miért nem? Akkor gyere és olvas minden héten érdekes témákról könnyen magyarul, vagy beszélgess velem és a többi diákkal a klubban. patreon.com/easyhungarian, a linket persze megtalálod a leírásban is. Tehát januárban a szokásokról fogunk olvasni, beszélgetni, és mint mindig, most is 3 szöveget fogok küldeni. Ezek lesznek fókuszban, de természetesen a régi szövegeket is tudjátok olvasni, a régi videókat is tudjátok nézni. 3 szöveg lesz. Az első szövegben arról írok, hogy hogyan lehet új szokásokat kezdeni, és hogyan lehet ezeket hosszú távon megtartani. Gyakran az történik, hogy január 1-én elkezdünk például sportolni, és néhány hétig rendszeresen sportolunk, de februárban már sokkal kevesebbet mozgunk, és márciusban már nem csinálunk semmit. A szövegben arról olvashattok majd, hogy miért jók a szokások, tehát miért szeretjük, ha vannak szokásaink, és arról is olvashattok, hogy hogyan lehet jó szokásokat kezdeni, és mit kell csinálni, ha szeretnénk ezeket hosszú távon fenntartani, hosszú távon csinálni. Ezeket a jó szokásokat nem könnyű hosszú ideig csinálni. A szövegben lesznek hasznos tippek és trükkök, és látni fogjátok, hogy nem csak a szuper erős, mentálisan erős emberek tudnak hosszú távon jó szokásokat kialakítani, csinálni, hanem bárki képes erre, bárki meg tudja ezt csinálni. És ha már a jó szokásokról beszélünk, arról is olvashattok a magazinban, milyen szokásokra van szükségünk, ha szeretnénk 100 évig élni. És nem csak 100 évig élni, hanem 100 évig jól élni és egészségesen. Talán hallottatok a kék zónákról. Vannak olyan zónák, vannak olyan helyek a világon, ahol sok ember él több mint 100 évig. Arról olvashattok majd a magazinban, hogy milyen szokásaik vannak ezeknek az embereknek, tehát milyen szokások, mindennapi szokások segítenek abban, hogy 100 évig éljünk, és egészségesek legyünk. Ebben a szövegben is hasznos és használható tippeket kaphatsz a hosszú élethez. Látjátok, ezért is fantasztikus hely az Easy Hungarian magazin és klub, mert itt nem csak magyarul tanulhatsz, hanem ha olvasod a magazint, akkor 100 évig élhetsz.
Ha a januárról beszélünk, és az új tervekről, és az új szokásokról, akkor természetesen beszélnünk kell a nyelvtanulásról is. A harmadik szövegben, ebben a hónapban arról olvashatsz, hogy hogyan lehet jól tervezni a nyelvtanulást. Tehát milyen célok segítenek abban, hogy jobban beszélj magyarul. Olvashatsz majd arról, hogy miért fontosak a reális célok, és írok majd néhány konkrét példát is, hogy milyen célok segítenek, és milyen konkrét feladatokat tudsz csinálni, amikor magyarul tanulsz. Ezek azért fontosak, mert a nyelvtanulás egy nagyon-nagyon-nagyon hosszú folyamat, nagyon hosszú ideig tart, és ha nem jók a célok, nem jók a tervek, akkor nem tudsz hosszú ideig folyamatosan tanulni. Ez lesz a 3 szöveg januárban, és lesz egy ingyenes workshop is január 15-én. Minden második hónapban van ingyenes workshop az Easy Hungarian-nél. Most januárban az lesz a téma, hogy hogyan lehet mindennapi rutint, szokásokat kialakítani a nyelvtanulásban. Nem csak tippek és trükkök lesznek, hanem konkrét szöveget olvasunk, konkrét feladatokat csinálunk, és segítek abban, hogy hogyan tudsz egy szöveget úgy használni, hogy minden nap, vagy majdnem minden nap tanulsz valamit magyarul. Úgyhogy, ha szeretnél segítséget a tanulási rutinban, a struktúrában, hogy mikor mit tanulj, akkor gyere az ingyenes workshopra január 15-én. Ez a workshop az Easy Hungarian magazinban lesz, de itt van egy free membership opció. Nézd meg a workshop linket a leírásban, és a Patreonon válaszd a free membership opciót, és akkor tudsz jönni a workshopra te is. Egy másik érdekes program is lesz januárban. A magazin 5 éves lesz január végén, igen, és most is lesz kvíz, lesznek extra posztok, akciók, kuponok, minden, úgyhogy szerintem érdemes most a magazinba jönni, mert sok jó program lesz. patreon.com/easyhungarian, vagy a link a leírásban. Ha nem szeretnél a magazinba jönni, vagy nem szeretnél a klubban tanulni, semmi baj, nagyon örülök, hogy megnézted ezt a videót, remélem hasznos volt. Ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot, és jó tanulást kívánok januárban is. Sziasztok!